Látjátok, feleim, szemtekkel mik vagyunk, por és hamu vagyunk. Emlékeink szétesnek, mint a régi szövetek. Össze tudod megrakni a Margit szigetet. Már minden csak dirib darab, szilánk, avit, kacat. A halottnak szakálla nőtt, a neved számadat. Nyelvünk is foszlik, szakadoz, és a drága szavak elporlanak, elszáradnak a szájpadlat alatt. A pillangó, a gyöngy, a szív, ma már nem az, ami volt. Mikor a költő még egy család nyelvén dalolt, és megértették, ahogy a dajka éneket, a szunnyadó, nyűgös gyerek álmában érti meg. Szívverésünk titkos beszéd, álmunk zsiványoké. A gyereknek toldit olvasod, és azt feleli, oké. A pap már spanyolul morogja koporsónk felett, a halál gyötrelmei körülvettek engemet. Az ohiói bányában megbicsaklik kezed, a csákány koppan, és lehull nevedről az ékezet. A tirréni tenger zúgni kezd, s hallod Babics szavát. Krúdi hárfája zengi át az ausztrál éjszakát. Még szólnak és üzennek ők mély szellem hangokon. A tested is emlékezik, mint távoli rokon, még felkiáltasz. Az nem lehet, hogy oly szent akarat. De már tudod, igen, lehet. És fejted a vasat Türingiában, posta nincs, nem mernek írni már. Minden katorga jeltelen, halottért sírni kár. A konzul gumitrág, zabos törli pápa szemét, látnivaló untatja a sok okmány és pecsét. Havi ezret kap és kocsit, a mistress s a bébi fényképe áll az asztalán. Ki volt neki Adi? Mi volt egy nép? Mi ezer év? Költészet és zene. Aranyszava, ripl színe. Bartók vad szelleme. Az nem lehet, hogy annyi szív. Maradj nyugodt, lehet. Nagy hatalmak cserélnek majd hosszú üzenetet. Te hallgass és figyelj. Tudjad, már él a kis sakál, mely afrikai sírodon 10 körmével kapál. Már sarjad a vadkaktusz is, mely elföldi neved a mexikói fejfán, hogy ne is keressenek. Még azt hiszed élsz valahol. És ha máshol nem is, testvéreid szívében élsz. Nem. Rossz álom ez is. Még hallod a hörgő panaszt. Testvért testvér elad. Egy hang aléltan közbeszól. Ne szóljon ajakad. Egy másik nyög. Nehogy ki távol síre nemzeten. Még egy hörög. Megutálni is kénytelen legyen. Hát így. Keep smiling. És ne kérdj egy senkitől miért. Vagy rosszabb voltam, mint ezek? Magyar voltál azért. És észt voltál. Litván, román. Most hallgass és fizess. Elmúltak az asztékok is. Majd csak lesz, ami lesz. Egyszer kiás egy nagy tudós, mint avar lófejet. A rádióaktív hamu mindent betemet. Tűrt, hogy már nem vagy ember ott, csak osztályidegen, tűrt, hogy már nem vagy ember itt, csak szám, egy képleten, tűrt, hogy az Isten tűrje ezt, és a vattajtékos ég nem küld villámot gyújtani. Hasznos a bölcsesség, mosolyogj, mikor a pribék kitépi nyelvedet, köszönd a koporsóban is, ha van ki eltemet. Őrizd
eszelősen néhány jelződet, álmodat. Ne mukkanj, amikor a bos megszámolja fogad. Szorongasd még a bugyrodat, kincseidet, szegény. Emlékeid egy hajfürtött fényképet, költeményt. Mert ez maradt. Zsugorjan még számba veheted, a Mikó utca gesztenye fájt. Mind a hetet. És Jenő nem adta vissza a Shelley kötetet. És már nincs, akinek a hóhér eladja a kötelet. És elszáradnak idegeink, elapad vérünk, agyunk. Látjátok, feleim, szemtekkel, mik vagyunk.